A videóban kapicánnal dolgozunk, fókuszban az egyensúly, az önhordás, a helyes izmolódás kialakítása. Rámutatok fő izomcsoportokra, amiknek a helyes testtartáshoz ki kell alakulniuk, illetve kitérünk arra, miért fontos végig jó állapotban tartanunk a lovunkat az edzés alatt. Testegyensúly és gerinctrénerként elhivatottságomnak érzem a helyes testtartás, azaz a vázrendszer komfortját kialakítani, mind embereknél, mind lovaknál. Amikor elmész egy személyi edzésre, hogy izmaid megerősítsd, illetve nyújtsd, a jó tréner végigvezet a foglalkozás alatt, légzéstechnikát tanít, fókuszba helyez adott izomcsoportokat, és rámutat azokra az izmokra, amiket pedig nem kell használni, lazítanod kell és vagy nyújtanod. Esetenként eszközöket is használunk, hogy könnyebbé, érthetőbbé tegyük a gyakorlatot. De végig fontos egy jó állapot, nem lehetsz feszes, nem lehet túl nehéz, nem terhelhetünk túl, főleg amikor még tanuljuk a helyes mozgásformát és abban a helyes testhasználatot. Nincs ez másképp a lovaknál sem, viszont sokkal nehezebb őket végigvezetni az edzés alatt, jó állapotban tartani, gépezni, ugyanis az egyenes beszéd formáját nem értik, így eszközöket használunk. Ami elengedhetetlen eszközünk a kapicán. Alkalmazását a legnagyobb lókiképző mesterek évszázadok óta megkerülhetetlennek tartják a helyes egyensúly, az összeszedettség, a hajlíthatóság, valamint a nyak és a fej helyes pozíciójának tartása során. Sőt, azt is állították, hogy a kapicán használata nélkül nem lehet a támaszkodást, a szabályos lábsorrendet, a nyugodtságot és a könnyedséget megfelelően kialakítani. A kapicán használatával a ló egyszerűen érti meg az oldalirányú és hosszirányú hajlítás közötti különbséget. A kapicán lehetőséget ad az elrontott lovak utóidomítására, az előző lovas kézhibáinak korrigálására. Ígértem, hogy beszélünk főbb izomcsoportok erősítéséről. Amikor helyes testtartásról beszélünk az embereknél, azaz a központtartásról, az annyit jelent, hogy a hasizmok, azaz a kórizmok folyamatosan be vannak kapcsolva a mindennapok során is. Aktív mozgás és mobilizációs gyakorlatok során automatikusan, de sok esetben például erősítő gyakorlatoknál tudatosan kell rá figyelnünk. A videón jól látszik, ahogy Ruben folyamatosan használja a hasizmát. Ahhoz, hogy meg tudja magát tartani, ez elengedhetetlen. Ha meg tudja magát tartani egyensúlyban, akkor tud a felső vonala is szépen épülni, amin ugye, ha végigmegyünk a tarkó, a nyakizmok, a hátizmok, deréktájék, fara, és nem utolsó sorban a tolóerő, a combizmok is meg tudnak erősödni. És egy másik videóban beszélek majd részletesen arról a bizonyos keretről, amiben dolgozunk a lovunkkal, és hogy hogyan hatnak a megtartó és az előrehajtó segítségek lovunk felső vonalára.